Sziasztok! A mai videóban azt fogom nektek megmutatni, hogy mennyire egyszerű és könnyű fügét gyökeresztetni. A dugvány lehet fás, félfás vagy zöld is, de a mai videóban a fás dugványozást fogom ismertetni, majd nyáron megmutatom, hogy hogyan készül a zöld dugványozás. A dugványozáshoz szükséges fás vesszőt érdemes nyugalmi időszakban szedni, késő ősszel vagy kora tavasszal, de ne szedjünk dugványt fagyos időben. A dugvány legyen legalább ceruza vagy újnyi vastag. Ideális, ha van rajta 3 vagy 4 nódusz. A nódusz az az a rész, ahonnan a levelek vagy az elágazások erednek. Érdemes a dugvány alját ferdén elvágni, így biztosan látni fogjuk, hogy melyik a dugványnak az alsó és a felső része, így biztosan jó vége fog földbe vagy pedig vízbe kerülni a gyökeresztetéshez. A gyökeresztető közeg legyen nagyon jó vízelvezetésű, és legyen jó a víz megtartó képessége is. Én homokot és virágföldet szoktam használni, de homok helyett perlit, fűrészpor, vagy pedig kókuszrost is szóba jöhet. Fele-fele arányban teszem a homokot és a földet, majd jó alaposan összekeverem. Én nagyon szeretek műanyag átlátszó flakont használni gyökeresztetésre, mert így lehet látni, amikor már szép a gyökérzet. Az ültető edényt, ami lehet egy műanyag flakon vagy egy cserép, megtöltöm földdel, és ebbe beleteszem a dugványt. Abban az esetben a műanyag flakont használsz, akkor fontos, hogy az alját lyukaszd ki, hogy a felesleges víz az valahol el tudjon távozni. Beleteszem a dugványt úgy, hogy legalább a fele a földbe legyen, tehát mint ahogy már említettem, 1-2 nódusz föld alatt legyen. A dugványt lehet vízbe is tenni, és itt is fontos, hogy legalább 1-2 nódusz vízbe legyen. Minél nagyobb részt tudok vízbe tenni, annál nagyobb az esély a gyökeresedésre. Ha vízben gyökereszteted a dugványt, akkor fontos a vizet rendszeresen cserélni. A sikeres dugványozáshoz fontos a megfelelő párásítás biztosítása, akár földbe, akár vízbe teszed a dugványokat. Erre a célra megfelel egy üres vizes flakon, melynek felső, illetve alsó részét is használhatod. Az alsó részt, amikor használod, azon legyenek kicsi lyukak, hogy tudjon szellőzni, tehát a növény kapjon levegőt is. A felső részről pedig eltávolítom a kupakot. A flakont addig tartom csak a dugványon, amíg az első kis hajtás meg nem jelenik, utána leszoktam már szedni. Ez itt egy vízben gyökeresztetett dugványom, nagyon szép gyökere lett, és már szép hajtást is hozott. Nem szabad amúgy eddig várni, amíg földbe kerül, meg könnyen sérül a gyökérzet, de így jobban látható, hogy milyen szép gyökere lett. Tehát látjátok itt ezek a kis pici apró fehér részek, innen jönnek a gyökerek, a hosszabbak, ahonnan már a gyökerek rendesen ki is hajtottak. Ezeken a dugványokon látszódnak már a gyökérkezdemények, ezen lett egy füge is, amit igazából érdemes eltávolítani, mert most nem arra megyünk, hogy fügét, mert hogy levelet hozzon, hanem a gyökeresedése fontos. Ezeket a dugványokat 1-2 hét múlva már lehet földbe tenni, mivel nagyon szép gyökerük lesz addigra. Ebbe a cserébe több dugványt is tettem azért, hogy lásd, miért nem érdemes így dugványozni, illetve biztosra akartam menni, hogy meg tudjam mutatni, hogy milyen gyökerei lesznek a fügedugványoknak földbe gyökeresztetve. Szép hajtások vannak a fügén, és hogy látjátok, nagyon szép gyökerek is lettek a dugványok egy részén, de amikor kiszedtem őket a cserépből, akkor letörtek ezek a gyökerek. Ezért érdemes a dugványokat egyesével földbe tenni, így biztosan nem fog sérülni, amikor átülteted őket. A vízbe gyökerezett dugványt a gyökerek megjelenése után szintén homok és föld keverékébe ültetem. Érdemes akkor ültetni, amikor még nagyon picik a gyökerek. Előnyben részesítem, amikor vízben kezdem a dugványozást, majd utána ültetem csak földbe, szerintem sokkal gyorsabban gyökeresedik, és látom is, hogy melyik vessző fog legyökeresedni. Pár hét elteltével így néznek ki a dugványaim. Az egyiken már szép levél van, a másikon pedig pici füge is nőtt. A füge dugványozása időigényes folyamat, pár hétbe is beletelhet, mert az első gyökerek megjelennek. Köszi, hogy velem tartottál, bármi kérdésed van, szívesen válaszolok.